Üdvillő módon mindenkinek itt az Akupak építős videó második részében. Alapvetően tegnap megjöttek az akuk, hát mai nap már nekem semmi kedvem nem volt itt ilyen különböző áthúzásokkal foglalkozni, azért egy fejrész nagy nehezen kikillódtam magamból, de hát így ennyi volt a dolog, utána már csak itt az Akupakra tudtam gondolni, hogy na mi lesz és hogy lesz meg stb. Úgyhogy gyönyörűségesen sikerült is mindent megoldani. Hát előkerült a kis márványlapocska, ő lesz ugye maga a hordozó, van itt némi kis betonszínű lapocska, ugye előlap, hátlap, szigetelő, hát epoxi helyett kartonpapír, ilyen van. Természetesen, ami össze fogja fogni ezt az összes mindenséget, menetes szár, konkrétan 8-as, mert csak ilyen volt a gazdaboltban. Nem volt nagyobb, 10-est akartam egyébként, de hát mindegy. 8-as lesz, ez van. QR kód, olvashatatlan természetesen, és azt mondom, hogy mi volna lenne, hogyha nem szégyellősködnénk, hanem alálesnénk. Szerintem semmi nagy meglepetés nem lesz benne. Előző cellákat, amikor összeraktam, a kis 12 voltos arra is belelestem, mert hogy kíváncsi voltam, hogy mi a helyzet, és itt is nyilvánvalóan lesznek meglepetések. Igen, bizony vannak meglepetések. Szóval, ott látjuk a túlnyomás szelepet, meg ugye itt a másik túlnyomás szelep. Ott van összekarcolva az előző QR kód, tehát meg van semmisítve, ott van az új. Én reménykedem benne, hogy hát, ha a kamera is rá tud fókuszálni. Lényeg a lényeg. Bármi is volt az igazság, ezt már nem tudjuk meg. De nem volt meglepetés egyáltalán, alapvetően. Hát azért ennyi pénzért nem kapom minőségi cellát. Ezt ugye elmondtam már a bevezetőbe is. Görgő szempontjából, hát ebből vagy 2 marékkal teszünk alá, hogy legyen jó sok alatt a jó bírja, mert azért nem egy könnyű szerkezetről beszélünk, bár nem fog ezen senki se ugrálni, hogy kitörjön, hanem csak idébb-odébb gurítjuk. Fent vannak a gergők. Na, és akkor az úgy volt, hogy a puding próbálja az evés. Ha engem elbír, akkor a cellákat is. Hallassuk. Összetörik alattam? Ó, összetörik alattam! Mi az, hogy összetörik? Hát gördeszkázni tudok vele. Hát mi az, hogy összetörik? Ó. Na. Bűségzavar. Ez több, mint elegendő. Kasztorok rendben. Hátsó fal rögzítve, úgyhogy nincs más dolgunk, mint letenni a földre, hát a betonra, és ráhalmozni a cellát, felrakni az elejét, befűzni a menetes szárakat, ide még ki kell találni valami szigetelést, mert hát ugye itt nagyon-nagyon fontos, hogy még véletlenül se tudjon itt egy rövid zár keletkezni, mert akkor az borzalmas tudna lenni. Ugye, mint azt tudjuk, itt pozitív van a műanyag alatt, tehát attól, hogy a kettő között van valami szigetelés, nem azt jelenti, hogy oldalt megsérthetjük bármivel. Tehát nagyon-nagyon fontos egy ilyen akupak összeszerelésénél, hogy amennyiben vezető felületre tesszük, vezető alatt értem azt, hogy vas, alatta is kell szigetelés legyen, mellette is, közte is, mellette is. És ha menetes szárat használunk, mint én, a menetes szár is legyen valami jó vastag szigetelővel. Elszigetelve, hogy még véletlenül se tudjon itten felsérteni bármelyik kettőt cellát, tök mindegy, hogy még kettőt sérti fel, akkor a rövid zárat okoz, mint a veszedelem.
felhalmoztam a cellákat. Szépen már közte van a szigetelő is, és akkor most épp a szelephézagot állítom be, mert ugye be kell állítani itt, hogy szépen jól álljon. És aztán jöhetnek a menetes szárak. Természetesen ezek nem maradnak így, nem, azok majd így fognak majd jönni. Így, meg így, és így úgy, érted? Na, és akkor itt szépen jön ki a pozitív, ott meg szépen jön ki a negatív. Tehát itt a menetes szár, jó kis éles menetek vannak rajta, be kell szigetelni. Cső. Pont akkora, hogy rámegyen, mindenféle gond nélkül, és elég vastag falu ahhoz, hogy ez biza nem fog kihorzsolódni a semmitől, garantáltan. Nem minthogyha annyira nagyon hőcögne majd ez az akku, de biztonság kedvéért, és olcsó mindenek előtt. És könnyen beszerezhető, ugyanis a gazdaboltban is van. Szóval, hát most vagy levágom a menetes szárat méretre, vagy majd hátul fogom szerintem inkább levágni a végét, amennyire kell. Ott ugye úgy van kivitelezve az egész dolog, hogy hátul van egy anyányi alátétnyi hely, és gyönyörűségesen ott elfér az anya, ott el lehet vágni, itt meg marad a szép vége előre. Nem mint hogyha annyira nagyon nézegetni kéne, de na, azért adjuk már meg a módját. Ne legyen már azt, mikor mondjátok nekem, hogy te semmire nem adol, meg mit tudom én, a falra kaptam egyébként annyi hozzászólás, hogy jaj, de csúnya, meg így, meg úgy. Hát de üzembiztos, meg jó, most mit akartok még? Na, ez is üzembiztos is lesz, meg még jól is fog szerintem kinézni. Megtörtént az összeszorítás. Összeszorítás alatt ugye arról beszélünk, hogy összeszorítjuk a cellákat, de nagyon érzéssel ám, tehát nem arról szól a dolog, hogy úgy meg kell tépni a csavart, hogy összemenjen egy fél centit minden egyes cella, éppen csak egy kicsit legyen összeszorítva, ne tudjon jobban tágulni. A lényeg az, hogy ugye a szigetelőnk az mindenütt ott legyen. Szigetelő nélkül nem szabad összerakni, sohasem ilyen körülmények között, mert aztán olyan rövid zárat tudod csinálni, hogy borzalmas, hogy ott megsérül valami, de ezt mindjárt mutatom is, mert mérjünk egyet. Na ugye, és a szigetelések miért olyan fontos itt most annyira szigetelni mindent, mikor egyszer nem vezető anyagok közé tettem a dolgokat? Hát azért nagyon fontos, mert hát ugyan itt, hát nem tudom, hogy hibának nevezzem, hogy a sarka kilátszik egy kicsit a cellának, vagy nem tudom, hogy minek nevezzem. Lényeg az, hogy nézd meg, én most oda fogom érinteni a voltmérőnek a pozitív pólusát, és a pozitívra teszem, és 0 voltot mérünk, de ha a negatívra teszem a negatívat, és a cella háza között mérek, akkor 3,28 voltot mérek. Természetesen fordítva mérem meg, hogy véletlenül nem értenéd, hogy mi a probléma vele, akkor nézd meg, hogy most mínusz 3,29 voltot mérek. Tehát, ha itten valami kiszakad, és az elkezd vezetni, és még egy valami kiszakad, egyenes rövid zár, magyarán mondva. Tehát ez egy nagyon-nagyon veszélyes üzem ebbe az értelembe. Erre nagyon-nagyon oda kell figyelni. Tehát ugyanúgy, mint minden más akupaknál, itt is megvannak azok a veszélyek, amik nagyon könnyedén nagy hibákat tudnak okozni. Éppen ezért alkalmaztam ezt a jó kis vastag szigetelést, ezt a csövet a menetes szárra. Hát ez garantáltan nem bírod felsérteni. Sehol sem, még véletlenül se. Hát ugye a másik dolog az, hogy kulccsal itt ne kezdj le hadonászni felette, mert akkor hát megint csak rövid zárat tudsz okozni, de akkor már ugye itt ezeken a pontokon hiába mindenütt jó a szigetelés. Természetesen a végeket majd levágom. Következő nap vagyunk este. Annyi haladás van alapvetően, hogy lett egy BMS-ünk, egy 200 amperes, 2 amperes balanszal ellátott JK BMS. Ugyebár itt vannak szépen a kis hőmérők, ugye itt a kis gombocska, amivel majd be lehet majd indítani. Nyilvánvalóan ezt mindenki tudja, hogy ez hogy van, meg mint van. Nem tudja. Hetente jön egy kérdés, hogy kell beindítani a BMS-t. Hetente, mert nem kapnak hozzá gombot. Na de, a BMS-nek van nagyon-nagyon sok ilyen kis szálkája, és ugye hát ez is probléma szokott lenni újfent, hetente minimum egy kérdés. Ugye ott a fekete szál. Azzal kezdünk. Ott is írja egyébként, hogy B-. Tehát úgy kell bekötni, hogy fogod magad, és oda teszed a mínuszra,
és a fekete szálat is a mínuszra teszed. És mehet rá a csavar. Fogod a soron következő szálat, pont ami következik, az lesz a B1. Battery 1 pozitívja. A pozitívra kell tenni. Persze ide még jönnek az összekötők. És szépen megyünk végig B16-ig. Akkor B16-hoz értünk, itt a BMS-sen, akkor van nekünk egy csomó maradék szálunk, ugyanis ez a BMS alkalmas akár 24 cellára is, viszont van egy utolsó, ahol azt írja, hogy B+. Tehát a B pluszt ugyanúgy rá kell ezt tenni a B16-os pozitívjára, mint a B16-ot, mert ez fogja biztosítani a BMS-nek a működtető feszültséget. Tehát ott kapja a tápot lényegébe, és ugye a B pozitívot teszed az akura, a P mínuszról pedig lent fogyasztasz, meg természetesen az akku pozitívjáról. Tehát a BMS az a negatívat szakítja meg, nem a pozitívat. Bármi hihetetlen. Na, úgyhogy semmi bonyolult, de feltesszük szépen az összekötőket, és gyönyörűségesen az összekötőkkel együtt szépen megyünk végig az összes dolgokkal, mindennel, amivel csak kell. Mindenhova mindent odaakasztunk, amit kell, és onnantól kezdve már lehet tölteni, meríteni, stb. Mondjuk a BMS még be kell állítani, az igaz. Nem tudjuk, hogy milyen értékek vannak benne, mivel hogy ez nem egy szűz BMS, nem ez volt rá számva, de most ez van per pillanat. Ha jól dolgoztunk, akkor valami hasonló eredményt is kaphatunk, természetesen a kábelmenedzsment az majd rajtunk múlik, hogy tervezzük meg a dolgokat előre és hogy nem. Én nem ezzel a BMS-sel terveztem, úgyhogy nem teljesen úgy van, ahogy kell, de a felhasználásban nem befolyásol bennünket. A lényeg az, hogy megkapta ugye a mínuszt, B1, B2, B3, B4, B16 és a pozitív lényegébe. Hogyha mindent jól csináltunk, abban az esetben, ha megnyomjuk a kis gombocskát, egy ilyen kis morzsejelet kapunk, gyönyörűségesen megnyitunk itt egy DKBMS applikációt, minden tükröződik szerintem, lemerem fogadni, és kiválasztjuk a saját BMS-sünket. Mivel ez egy használt BMS, nem új, éppen ezért itt nekem már nem kell bejelentkezni, normál körülmények között az első jelszó az 1, 2, 3, 4, 5, 6 lenne, és aztán, hogyha állítgatni akarjuk a dolgokat, akkor ahhoz be kell jelentkezzünk újból, itt a Verify Passwordnál, megadjuk a jelszót, és természetesen kér bennünket az alkalmazás, hogy változtassuk azt meg. Lehetőleg ne felejtsük el a jelszót, mert akkor probléma lesz belőle, vagy olyan jelszót adjunk meg, amit bármikor emlékezni fogunk, vagy mit tudom én. Na, lényeg az, hogy most itt vagyunk, tehát most már látjuk az akupakkunkat, most fel kell konfigurálni az akupakkot. Tehát jelen pillanatban a főképernyőn vagyunk, láthatjuk, hogy 52,42 volt környékén van a akupakkunknak a feszültsége. Töltöttsége az egyáltalán nem releváns, ugyanis egy másik akupakról vettem le ezt a BMS-t. Szegénytől elraboltam, de hát most ez van, nem tudunk mit csinálni. 16 SS volt, úgyhogy jól mutat. A lényeg az, hogy nekünk meg kell mondjuk az akunak, hogy milyen akuval dolgozunk. LiFePO 4-re kellene kattintani, ez most azon áll per pillanat, 16 cellánk van per pillanat, és akkor megadjuk neki szépen a kapacitásunkat, amit 320 amperórának adott meg a kedves gyártó, eladó, hát nem a gyártó adta meg annyinak, hanem a eladó adta meg annyinak. El kell higgyük neki, nem tudjuk, hogy mi a valóság. A balance trig 0,03, tehát 3 mV eltérésnél már kezdjen el balanszolni. Calibrating volt, ezt nem bántjuk, eddig is jó volt, ezután is jó lesz, az ampert sem kalibráljuk. Tehát ha nem mérne jól a BMS, akkor ugye ebbe bele tudunk szólni, hogy hey, nem mérsz jól, és ez inkább annyi. Start balance 3,4 volt, szerintem az teljesen tökéletes. Max balance current 2 ampere, ez a maximum itt tud, és cell OEP 3600, hát ez azért kicsit sok alapvetően, de az is igaz, hogy az alsó értéket kell legelőször lejjebb venni. Azt mondom neki, hogy figyelj ide, 3,4
ugye ez a reconnect lenne, hogy mikor kapcsoljon vissza, akkor 3,45 legyen. És a Overwatch és Protection az meg ugye akkor úgy legyen, hogy legyen most 3,5 volt, mert ugye még itt be kell majd valahogy finom hangolni kéne ezeket a cella különbségeket, amik jelen pillanatban vannak. Underwater és Protection 650, hát ez egy kicsit keveslem, legyen ez inkább 750. Ez egy tizedes vesző ide szükséges. Tehát ez meg ugye alatta kell legyen egy picivel, mert nem tud feljebb állítani, úgyhogy ez lesz akkor a 740. Power off, hát szerintem 2,6-nál mennyi érte, sőt, hát 2,6-ot engedjünk meg most neki. De hát az brutál alapvetően. Na, de 2,750-nél gyakorlatilag már megáll a BMS, nem megyen tovább technikailag. Azt mondja, charge, overcharge, protection delay 30 szekundum, az itt teljesen jó. Discharge 130 ampere, hát amiről nem elég, akkor ott már nagyon baj van. 30 szekundum, jó, ezeket nem bántjuk gyakorlatilag, ez marad így, ahogy van. Na és akkor ezeket így elmentettük, akkor itt tartunk, hogy itt van szépen a főképernyőnk, most ez a becsült érték, ez 67%, természetesen nem biztos, hogy ennyi, nem lehet megállapítani a feszültségből a töltöttséget, ez majd akkor derül ki, mikor majd elkezdett tölteni, hogy mennyit tudtál beletölteni, mert ha bele tudod tölteni 150 amperórát, akkor nem volt 67%-on. Na, a cycle capacity-nk az szépen le is nullázódott egyébként, a cycle count is le nullázódott gyönyörűségesen. Hát ez ügyes húzás volt elvenni egy meglévő akupaktól a dolgot. Ez van. Hát adjunk neki töltőt, és akkor szépen elkezdjük tölteni. Ide gurítottam a tesztpad alá, hősösik árnyékába a kis akupakkot. Bekötöttem természetesen a kis teljesítménymérőnket is, és akkor meg tudjuk majd mérni a dolgokat. Első körben el kellene indítani magát a BMS-t. Természetesen ez most még nem ad feszültséget, ugyanis letiltottam, én saját magam tiltottam le. Ugye elindítjuk magát az alkalmazást, belépünk a BMS-be, és akkor ott látható is, hogy charge off, discharge off, balance off. Azt én direkt így csináltam, be kell ugye jelentkezzünk a jelszóval, amit ugye nem felejtettünk el, és akkor onnantól kezdve tudjuk neki mondani, hogy bekapcsoljuk a charge-ot. Itt nincs olyan, hogy pre-charge, úgyhogy ha bekapcsoljuk a charge-ot. Illetve a discharge-ot akarom mondani. Na, és akkor innentől kezdve lesz feszültségünk. Na, mutat is valamit, 52 voltot. És megnézzük akkor, hogy az inverter megyene. Határozottan indul az inverter, az azt jelenti, hogy van villany. Jó. Igaz, hogy nem csak a discharge-ot kell bekapcsolni, hanem a charge-ot is. Tehát, hogy tölteni és meríteni is lehessen. A BMS szerint ugye hát legalább 100 amperóra az, ami itt bele fog menni. Minim. Hát meglátjuk, hogy ez mennyire valós, vagy mennyire nem. A lényegi kör, hogy adjunk neki napelemet, és hadd lássuk, hogy ha elkezd tölteni, akkor mi fog történni. Egyenlőre még merülünk, de már töltünk. Szépen, gyönyörűségesen, nagyon kényelmesen töltünk. Delta voltunk az 10 milli volt, már most kapásból. Hát szép lesz ez még egyébként, majd meglátjuk. Igen, nagyon-nagyon szép lesz ez még, én úgy látom, borzalmasan szép lesz. Na, hát de most még egyszerű, hát most még könnyű. Középfeszültségen mindenki egybe marad. Majd amikor megközelítjük az 55 voltot, majd akkor lesznek majd érdekes adatok. Na de hadd teljen.
kényelmesen töltődik 23 amperrel, igazán nem panaszkodhat, hogy túl nagy árammal töltöm és nem győzítem balanszolni vagy valami. De még nem vagyunk azon a feszültségen, hogy a balansz beinduljon, ugye. Mert azt megadtuk neki, hogy 3,4 voltnál induljon. Tehát ez fontos, hogy nem kell balanszolni, ahol nem kell. Gyönyörű szép reggelt írunk, és az akupakkunk gyönyörű szépen balanszol. Alapvetően, hát látható 2 amperrel vereti folyamatosan. Hát vannak cellák, amik borzasztóan le vannak maradva a többihez képest. Már nem eltem a feszültségen is egy kicsit, hogy mondom, legyen már valami, de hát avval maradunk alapvetően. Na, de szépen teszi a dolgát, tehát ugye ezt úgy is lehetett volna csinálni, hogy mielőtt összerakom ezt az egész mindenséget, full párhuzamba kötöm mind a 16 darab cellát, és akkor elkezdem tölteni mondjuk 3,55 voltig az összeset. Hát ez teljesen járható út, azon kívül, hogy a 3 amperrel, amivel töltöttem volna, amíg beletöltöttem volna, hát én csak mennyinél járunk per pillanat, most éppen eszik egy kicsit, 12 kWh felett vagyunk. 12 kWh-t 3 amperrel még beletöltöttem volna, 3,2 volton, hát igen, csak több hétig bele telt volna, úgyhogy ez így sokkal egyszerűbb egyébként, hogy összerakjuk, és akkor szépen a BMS kibalanszolgat. Ugye a nagyját azt bele tudtuk pumpálni nagy árammal, idézőjelbe, ilyen 50 amperekkel. Annyira sütött a nap, úgyhogy annyira ment. Este meg ugye hálózatra kapcsoltam, ami a mikrohálózat, tehát nem a valós hálózat. Lényeg az, hogy biztosítottam neki a töltést, ugye az inverteren át, és így egész éjszaka tudott szépen csendbe balanszolni. Közeledtek egyébként egymáshoz a cellák határozottan, de még messze van attól, hogy ki legyen balanszolva. Hát majd estére már lehet, hogy sokkal közelebb lesznek, holnap reggelre meg már lehet, hogy teljesen elvégzi a dolgot. Az igazi kérdés csak az lesz, hogy amikor egyszer sikerül neki kibalanszolni, mert fog neki sikerülni, ez egyértelmű, csak idő kérdése, utána egybe fog maradni sokáig? Vagy minden egyes merítés után így fog majd szenvedni? Úgy néz ki, hogy elérkeztünk a videó végéhez, ugyebár egyrészt össze van rakva az akucsomag, ez már mondhatni végleges fogyasztásra alkalmas, azon kívül, hogy nincs neki teteje, és amint azt láthatjuk, 55,6 volton vagyunk, szépen ki vagyunk balanszolva, ugye kicsit visszább merítettem az akut, és a végleges beállításainkat láthatjuk most már, hogy ki vagyunk balanszolva, tehát ugye 16 cellánk van, 320 Ah, hát ezt a gyártó adta meg, ezt majd meglátjuk, hogy mennyi a valóság ebből. Ugye balance trig az 003, ami ugye azt eredményezi, hogy 3 mV eltérés felett már kezdjen balanszolni. Kalibrálni nem kalibráltunk semmit, meghagytuk gyári értékeken, és akkor 3,4 volttól indul a balansz, az alatt nem működik, teljesen fölösleges is, hogy működjön. Még ez a 3,4 volt is még akár még feljebb is állítható lenne, de azt mondom, hogy jó, itt már induljon el. Balance current, ugye a balance áram az 2 amper, hát itt most én azért állítottam annyit, mert itt ez a maximum, nyilván ha lenne több, akkor többet állítanák be, nyugodtan balanszoljon csak. Cell OVP, Over Voltage Protection, 3,5 volt, tehát ugye bármelyik cella eléri a 3,5 voltot, tök mindegy, hogy milyen százalékos töltöttségen vagyunk, azonnal letilt a BMS, nem engedi tovább tölteni, természetesen balanszolni fog, és próbálja felhúzni a többit. Cell OVP Reconnect, tehát Over Voltage Protection Reconnect az R betű, az arra szolgál, hogy mikor kezdjen el újra tölteni az akku. Tehát ha elértük a 3,5 voltot valamelyik cellánál, amíg le nem süllyed a feszültségünk 3,45 voltra a legmagasabb cellán, addig nem fogadja a töltést a BMS. De hogyha elérte azt a feszültséget, akkor megint elkezd tölteni, míg megint el nem érje a 3,5 voltot. Természetesen közben mindig balanszol. Cell UVPR, azaz Under Voltage Protection 2,75 volt, és ott a Cell Under Voltage Protection az pedig 2,74 volt. Ezt nem tudom, hogy miért így kell megadni. Én ezt nekem logika valahogy nem ez diktálja alapvetően, de mindegy. A lényeg az, hogy a Reconnectnek magasabbnak kell lenni, mint a sima UVP-nek.
úgyhogy egy picivel lesz magasabb. Power off 2,6 volt. Tehát itt kikapcsol a BMS. Azt mondja, hogy jó, nem megyünk tovább sehova. Ugye itt kéri a villany szigorúan. Tehát megszakít. Már a másiknál is megszakít, de itt kikapcsol a BMS. Mondjuk lehet, hogy ezt érdemesebb lenne lejjebb venni, hogy a BMS azért még ne álljon le, mert lemerült az akupak. Bár az is igaz, ha már nem terheljük, akkor már nem fog tovább merülni. Tehát elvileg ez az érték jó kell, hogy legyen. A gyári érték 2,5 volt egyébként. Hát eléggé levitték. És a Continued Charge Current 130 A, ez ugye, hogy hány amperrel tölthet maximum az akku. Tehát ha e felett van, akkor ugye itt van a OCP delay, ez a késleltetés, hogy 30 másodpercig elszámol, és ha 30 másodpercen belül nem esik 130 amper alá a töltés, akkor megszakítja azt. Reconnect úgy szintén 30 másodperc, tehát ugye egyrészt 30 másodpercig abba adja a töltés, és még 30 másodpercig visszaszámlál, mielőtt visszaindítaná. Continued Discharge Current 130 amperre van téve, hát itt 200 a maximum. Azt mondom, hogy ha valami 130 amper nem elég egy ilyen inverterhez, mint amint most lesz például, akkor ott nagyon baj van alapvetően. Ugyanúgy megvannak itt is a késleltetések, 30 másodperc, 30 másodperc. Ugye ha egyet lapozok balra, akkor itt még ilyet látunk, hogy ugye engedjük, hogy töltődjön, engedjük, hogy merüljön, és be van kapcsolva a balansz is, természetesen csak a beállítások mellett. Több egyéb dolgunk nekünk itt nincs. Ugye a temp szenzorok is működnek, tehát a hőmérsékletérzékelés is működik, amit azt látjuk, ott is van szépen gyönyörűségesen. Szóval tehát így néz ki a beállítás, amit én alkalmaztam. Jelen pillanatban lehetne indítani akár a merítés tesztet is, de természetesen ebben a videóban most a merítéssel nem fogok foglalkozni, hanem itt most akkor összeraktuk. Nagyon-nagyon fontos, ha bárki, jelzem, bárki akkuépítésre adja a fejét, és nem tudja még az sem, hogy kell egy BMS-be kötni, vagy nem csinált még ilyet sose, inkább bízza valaki másra, aki már csinált ilyet, mert rossz helyre kötöl valamit, és a BMS-nek annyi. Azonnal. Ott még nem fog semmi se történni, tehát semmi nagy dolog nem fog történni, de érted, kikukázol egy BMS-t, az elég nagy probléma. Ha viszont itt elkezded felfele tenni szépen a buszbárokat, azt így véletlenül, mikor már tettél egyet ide, meg tettél egyet ide, azt teszel egyet ide is, olyan szép rövid zárat tudsz csinálni, mint a húzat, de bárhol máshol beejtel egy csavarhúzót, egy kulcsot, egy bármit, nagyon szép rövid zárakat lehet csinálni egyébként, azok szép vörösen tudnak ám izzani alapvetően. Szóval ez nagyon-nagyon nagy odafigyelést igényel, és némi hozzáértést is. Mindazonáltal ugye még a BMS-t is be kell majd állítani, stb. Ki kell balanszolni, stb. Hát én most ilyen egyszerűre fogtam gyakorlatilag, hogy mennél egyszerűbben, mint az látható, szépen össze van szorítva, sehol nincsen semmi gond egyébként. Ugye nem engedjük tovább dagadni a cellát, és hát mondom úgy, hogy provizórikus elrendezés, mivel hogy ez most így adta ki ez a BMS, hogy itten be tudjam vinni ezeket a vezetékeket. Úgyhogy következő videóban tesztelünk. Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, és ha még nem tetted, akár fel is iratkozhatsz, ugyanis ketten leiratkoztak, úgyhogy van 2 szabad helyünk megint. Következő videóig is, na csá!